Sziasztok! Nagy Sándor, az az egykori magyar vadászpilóta, akinek az életéről itt most szó lesz, nem csak magyar, hanem nemzetközi viszonylatban is teljesen egyedülálló életutat futott be, hiszen nem volt még egy olyan egykori vadászpilóta, aki 1943-44-ben a keleti hadszintéren Messerschmitt vadászgéppel a szovjetek ellen harcolt, aztán később megkapta a Szovjetunió legmagasabb állami elismerését, a Sztálin-díjat. Ha többet is szeretnétek tudni róla és a különleges életútjáról, akkor tartsatok velem. Nagy Sándor 1922. június 10-én született Nagybaracskán, a Duna-Tisza közének délnyugati csücskében, földműves, zsellér, napszámos családban. Kubikus édesapja később gátőrként is dolgozott. A kreol bőre miatt szülőfalujában Füstös Sanyi becenévre hallgató, szegény paraszti sorból származó fiatal Nagy Sándor 4 polgári elvégzése után a bajai tanítóképzőbe jelentkezett 1938-ban, ahonnan azonban fél év múltán kicsapták. A következő 3 év során kubikus, építőmunkás, favágó és summás is volt. Állítólag már 1941 körül csatlakozott az illegális kommunista mozgalomhoz. Feltételezésem szerint azonban inkább csak találkozhatott a kommunista eszmékkel, mert katonai szolgálat alatt biztosan nem tudta volna velük tartani a kapcsolatot, és a komolyabb szerepet vállalt volna a kommunista mozgalmakban, arról a katonai elhárítás is tudott volna, és így nem kerülhetett volna a védett haderőnemnek számító légierőhöz. Ezért inkább az a valószínű, hogy ez az állítás, hogy ő már 41-42 tájékán kommunista volt, csak 1945 után került bele az életrajzába, abból tőkét kovácsolandó utólag. A Horthy Miklós Nemzeti Repülőalap toborzó felhívására jelentkezve, a szigorú egészségügyi vizsgálaton megfelelve, az általam gyűjtött adatok szerint Nagy Sándor motoros elsőfokú haderőn kívüli repülőkiképzését a Horthy Miklós Nemzeti Repülőalap Szeged-Algyői délvidéki aeroklub által működtetett kereténél nyerte el 1941 nyarán. Van a birtokomban olyan fotó ebből az időszakból már, hogy repüléshez kötődően, amelyen ő egyértelműen felismerhető, a Horthy Miklós Nemzeti Repülőalap 1941 nyarán a Szeged-Algyői reptéren kiképzett legénységi növendékcsoportjáról készült fotón, ami itt látható. Nagy Sándor a hátul a bükkerjungban szárnyán ülő 2 növendék közül a baloldali, aki a bal kezével markolja a repülőgép felső szárnyát. Ugyanebből a periódusból van itt egy tabló is, amelyiken a végzett legénységi növendékek láthatóak. Ezen a tablón a jobb felső sarokban látható Nagy Sándor. A légierőhöz, annak Szombathelyen települt repülőgépvezető iskolaosztályának, a Regvinek az első századához 1941. november elején vonult be. Évfolyamtársai nekem úgy emlékeztek, hogy Nagy Sándor az évfolyamban nagyon jó tanulóként elméleti tárgyakból az egyik legjobb volt, és a gyakorlati tevékenységben, a repülésben is jól teljesített. Itt is be tudok csatolni egy fotót, amely 1941. decemberében készült a Szombathelyen a Regvinél. Ezen a csoportképen Nagy Sándor
bal oldalról a harmadik, az álló növendékek között. Ez a regvi első századának 4. raja, egész pontosan 1941. december 14-én. A képen az egyik oktatójukkal együtt látható 13 növendék közül az én azonosításom szerint 5-en zuhantak le és haltak meg a háborúban, közülük 3-an balesetben, 2-en harci bevetés során. A Nagy Sándor két oldalán álló mindkét növendék hősi halált halt zuhanóbombázóként a keleti hadszintéren 1943 őszén. A regvinél zajló másod- és harmadfokú repülőkiképzése 42 nyarán véget ért, ezután vadászrepülő harckiképzésre vezényelték. 42 őszéről is be tudok itt csatolni egy fotót, amelyen ő jól látható. Ő látható a fénykép közepén, az állósorban. Mindkét oldalán a képen egy-egy olyan évfolyamtársa van, Kraszcsenics Lajos és Lőrinc Mátyás, akik vadászrepülő ászok lettek, de a bal oldalán látható két évfolyamtársa mindkettő 1944. novemberében hősi halált haltak vadászpilótaként. Nagy Sándort már kiképzett vadászpilótaként 1943 nyár végén a keleti hadszintéren állomásozó 5/2-es vadászrepülő századhoz vezényelték, ahol géppárkísérőként repült. Ez tekintendő az első sikeres kitörésnek és kvázi csúcsra jutásnak az ő életútjában, amikor a szegény paraszti sorból származó fiatal, az elit haderőnemnek tekintett légierő rendkívül nagy társadalmi presztízsű repülőgép vezetői pozíciójába emelkedett. Bár azt tartják róla tévesen, hogy 1947-ben kezdett el publikálni, az általam gyűjtött adatok szerint az első nyomtatásban megjelent publikációja egy korabeli repülő folyóirat, a Magyar Szárnyak 1944. április 15-i számában jelent meg, ezt is csatolom itt. Az írás apropója első légi győzelme volt, egy Ilyushin Il-2 típusú szovjet csatarepülőgépet lőtt le 1943. november 5-én, azonban már ebből az első megjelent írásából is jól látható, hogy Nagy Sándort mennyire foglalkoztatta a kiskunság szegény paraszti társadalmának helyzete, és hogy milyen nagy szeretettel gondolt rájuk. Azt azonban természetesen hozzá kell tenni, hogy ez teljesen és gyökeresen más stílusú írás, mint amilyeneket 1945 után ő megjelentetett, és nem ez volt az egyetlen megjelent írása még 45 előtt, mert a Magyar Szárnyak következő 1944. május 1-i számában is jelent meg egy írás a magyar vadászok légi győzelmeiről. Nyilván nem véletlen, hogy 1945 után ezekkel az írásaival nem büszkélkedett el, és nem emlegette őket, hiszen érzékeny témáról jelentek meg, egy a háborús erőfeszítések terén a légierő tevékenységét számos esetben kissé idealizáló, a keleti hadszintéren a Szovjetunió elleni háborúval sokat foglalkozó kiadványban. Későbbi pályafutását ismerve ez a jótékony felejtés természetesen nem is csoda. Könnyű ugyanis belátni, hogy Nagy Sándor nemhogy nem kaphatta volna meg a későbbiekben részletezett díjait, de alig, ha nem gyökeresen más irányt vesz háború utáni pályafutása is, ha kiderül, hogy a nagy testvér Szovjetunió elleni harcairól, sőt első és egyetlen ismert szovjetek elleni légi győzelméről jelentette meg az első publikációját 1944-ben. Tette ezt ráadásul egy olyan folyóiratban, mely az ideiglenes nemzeti kormány 530/1945 M számú rendeletének nyomán szerepel a fasiszta szovjet ellenes antidemokratikus sajtótermékek 2. számú jegyzékében, azaz indexre került, vagyis megsemmisítésre ítéltetett mind a közgyűjteményekben, mind magánszemélyeknél,
tartása, forgalmazása a fenti rendeletben részletezett büntetési tételeket vonta maga után. Bár a fenti listára nagyon sok kiadvány került fel gyakorlati valósok nélkül, véleményem szerint a magyar szárnyakfajért is ezek közé tartozott, a tényen ezen nem változtat. 1945 után a kiadvány indexre került, így Nagy Sándor számára irodalmi tevékenységét tekintve kifejezetten veszélyes lett volna ezen írások kitudódása. Visszatérve 1944 tavaszához és Nagy Sándor katonai szolgálatához, mint az már említése került, írásai már azt követően jelentek meg nyomtatásban, hogy a fiatal pilóta gépét szovjet vadászok légiharcba lelőtték, és ő hadifogságba esett. A hivatalos iratok a pilóta eltűnésével kapcsolatos veszteségi jelentés szerint Nagy Sándor továbbszolgáló szakaszvezető 1944. április 1-i eltűnése során a veszteség helye Kovel keleti kijáratánál, vasútvonal mentén volt, az oka pedig valószínű, hogy légiharc közben olyan találatot kapott gépe, mellyel az ellenséges területről hazarepülni már nem tudott. A nap folyamán a szovjet 336. vadászrepülő hadosztály Jak 9-es vadászgépei a térségben egy napon 2 Focke-Wulf 190-es lelövését jelentették. Ezek közül lehetett az egyik a ő gépe, ha helyes a jelentés is. Légiharcban kapott végzetes találatot a gép nem légvédelmi tüzérségtől. A Focke-Wulf 190-es és a Messerschmitt 109-es összekeverés az nagyon gyakori volt a szovjet jelentésekben. Ami biztos, a fiatal magyar pilóta égő motorú Messerschmitt Bf 109-esével kényszerleszállást hajtott végre egy erdő mellett, és egy partizán csoport fogságába esett. Ők először agyon akarták lőni az ismeretlen pilótát, de egy asszony nem engedte ezt azzal, hogy az ő fiát a németek már agyon lőtték, miért ölnék meg ezt a szép fiatal barna legényt is. Így került egy partizán faluba, ahol papírt és ceruzát kért és kapott, és ismét írni kezdett. A szegény parasztsággal foglalkozó írásai nyomán figyelhettek fel rá először a kommunisták, így tarthatott igen rövid ideig a hadifogsága, és kapott lehetőséget 1945-ben az ideiglenes nemzeti kormány haderejébe történő jelentkezésre, hozzájuk való csatlakozásra. Miután 45-ben hazatért, előbb rövid ideig az ideiglenes nemzeti kormány haderejébe szolgált, majd még 1945-ben a Nemzeti Parasztpártba belépve annak tisztviselője lett Szegeden. 1948 tavaszán átlépett a Magyar Kommunista Pártba, majd a Népi Kollégiumok Országos Szövetsége, a NÉKOSZ gazdasági szervezője lett. 1946-47-ben jogot hallgatott, de tanulmányait tüdőbetegsége miatt félbeszakította. 1949-ben a Dél-Magyarország, 45-51-ben a Szabad Nép munkatársa volt, majd 1952-től a Tiszatáj szerkesztőjeként tevékenykedett, közben az Írószövetség szegedi szervezetének titkára is volt. 1955-től a Művelt Nép könyvterjesztő vállalat munkatársa lett, majd 57-től a Hétfői Hírek rovatvezetője. 1959-től 61-ig az Újszegedi Gimnázium kollégiumának nevelőtanára volt, 60 és 64 között pedig levelezőn elvégezte a Szegedi Tudományegyetem, 62-től József Attila Tudományegyetem történelem magyar szakpárját, ami Nagy Sándor 1945 utáni irodalmi munkásságát illeti, azzal kapcsolatban kiemelendő tehát, hogy nem a Móricz Zsigmond Népi Kollégiumba kezdte írói pályafutását. Így tehát nem a Hajnali Vita című novella, mert a Tiszatáj első 1947 márciusi számában jelent meg, illetve a Kiskirály hídja, mely a Puszták népe 1945 márciusi számába került publikálásra, voltak az első nyomtatásban megjelent írásai, hanem a már korábban említett 2 cikk a Magyar Szárnyak folyóiratban. Ezt a 2 novelláját követte első regénye, az Úr vitéze, még szintén 1948-ban, melyért a következő évben Baumgarten jutalmat kapott.
Ezt követően 1949-ben a Kossuth-díj ezüst fokozatával tüntették ki a szegény parasztságról szóló írásaiért. Az 1948-ban alapított Kossuth-díjat, mellyel kapcsolatban azért meg kell jegyezni, hogy azt a Rákosi korszakban nem feltétlenül a kimagasló szépirodalmi értékekért adományozták, valami még ennél is magasabb kitüntetés követte. 1952-ben mindenki egyöntetű meglepetésére Nagy Sándor a Szovjetuniótól az ott adományozható legmagasabb állami elismerést, a Sztálin-díjat kapta meg a szövetkezesítést propagáló Megbékélés című elbeszéléséért. A Sztálin-díjat Acél Tamással együtt kapta, ők ketten voltak az első külföldi írók, akiket ezzel a díjjal tüntettek ki. Feltételezhetően azért kapták meg ők ketten ezt az elismerést, mert írásaik már le voltak fordítva oroszra. Ezzel kapcsolatban sok anekdota kering, a fordítás minőségével, az írások színvonalával kapcsolatban, és hogy valójában miért is kaphatták meg ők ketten ezt a díjat, de tudomásom szerint tudományos kutatás még nem volt ez ügyben, tehát nem tárták föl a vonatkozó iratokat, ha vannak egyáltalán, mert állítólag Sztálin titkárságáról szóltak le telefonon a díj adásával kapcsolatban az adományozó bizottságnak, hogy vegyék föl ezt a két magyar nevet is az utolsó pillanatban, tehát írásos nyoma nem is biztos, hogy nagyon van az adományozással kapcsolatos procedúrának. A díj adományozásának nyilvánosságra hozatala 1952. márciusa volt, ekkor mindkét írót meg is interjúvolt a Szabad Nép. Nagy Sándor acélon messze túltéve köszönte meg a díjat a szovjeteknek az alábbi sorokkal. Én édesanyámnak érzem a hazai föld mellett a Szovjetunió földjét is, mely járni tanított, betegségemből kigyógyított, és édesapámnak a szovjet népet, és aki legdicsőbben megtestesíti, Sztálin elvtársat, aki nevelt és nevel, aki írni tanított. Törjön el a tollam, szívem harcos fegyvere, ha egy pillanatra is meghátrál az előttünk álló feladatoktól a nagyszerű csatában, mely az emberiség boldogulásáért folyik. Míg élek, Sztálin, Rákosi, a párt katonája akarok lenni. Magát a Sztálin-díjat Nagy Sándornak és Acél Tamásnak ünnepélyes keretek között Jevgenyi Dimitrovics Kiszeljov nagykövet adta át a Szovjetunió budapesti nagykövetségén 1952. október 25-én. A Sztálin-díj átadásáról a Szovjetunió nagykövetségén filmfelvétel is készült, ebből mutatok itt most be egy részletet. Nagy Sándor valamennyi magyar író nevében megfogadja, hogy méltók lesznek hazánk, irodalmunk forradalmi hagyományaihoz. Ezúton is nagyon köszönöm a Nemzeti Filmintézet közhasznú non-profit ZRT filmarchívum igazgatóságának, hogy engedélyezték ennek a filmrészletnek a felhasználását, aki a teljes filmhíradót, a teljes felvételt látni szeretné, mint egy 1,5 perces felvételről van szó, 1952/44-es magyar filmhíradót, azoknak a kedvéért belinkelem a videó leírásába is azt a linket, ahol meg tudják ezt majd nézni. Ez a Sztálin-díj volt Nagy Sándor életében a második csúcspont, hadifogságba esése és kis hián halála, az első képletesen és szó szerint is mélybe zuhanás után az újrakezdés egy másik társadalmi rendszerben, és igen rövid idő alatt a legmagasabbra jutás. A Sztálin-díjat követően Nagy Sándort elhalmozták különböző pozíciókkal és tisztségekkel, képviselői pozíciók bezárólag. Szeged városa Újszegeden egy elkonfiskált villával is megajándékozta. Nem csoda, hogy el is szaladt vele a ló, írásait ezt követően elnagyolta, magánéletében is problémák jelentkeztek, vállás. Egyebek, bizonyára irigye is nagyon sok lett a magas elismerések következményeként. A második nagy törés és mélybe zuhanás Nagy Sándor életében 1964-ben következett be.
1964. március 17-én ugyanis Nagy Sándort izgatás büntettének alapos gyanúja miatt előzetes letartóztatásba helyezték, majd júniusban izgatás és illegális szervezkedés vágyával 3 év börtönre ítélték a meglehetősen zavaros, úgynevezett kínai albán perben. A vád szerint Nagy Sándor többek között egy kisebb összeesküvő csoportot szervezett Csongrád megyében, melyet az albán nagykövetség látott el Kína barát és szovjet ellenes propaganda anyaggal. Nagy Sándor 3 évet és 3 hónapot töltött börtönben, ahonnan megbomlott elmével került ki 1967-ben. A rendszer egykori ünnepelt és kivételezett írójáról a börtönből történt kiszabadulása után sem a magyar irodalmi élet, sem az állampárt vezető szervei nem vettek már tudomást, ezután csak fizikai munkásként dolgozhatott. Előbb a csepeli betonelemgyárban volt gyári munkás, majd a kőbányai porcelángyárban rakodó és anyagmozgató, végül a posta műszerüzeménél diszpécser, de 1971-ben leszázalékolták. Üldözési mániája egyre jobban elhatalmasodott rajta. Magányosan nyomorogva élt Budapesten, ott is hunyt el agyvérzés következtében 1990. április 4-én. Egy őt jól ismerő szegedi barátja, Péter László, a Dél-Magyarország 1990. május 2-ai számának 5. oldalán írt róla egy nekrológot Búcsú Nagy Sándortól címmel. Ebben az alábbiakat írta: nem érdemelte meg sorsát. Alapjában rokonszenves, jó szándékú, becsületes és tehetséges ember volt. Különleges módon ugyan, de ő is a sztálinista rendszer áldozata lett. Nagy Sándor hamvait legidősebb gyermeke, Zsuzsa lánya szülőfalujában, Nagybaracskán temettette el 1990. május 10-én. Nagy Sándorról jó magam is írtam egy tanulmányt. Ez a Katonaújság 2013/6. számának 14-től 19. oldalán található meg. Horthy Miklós Vadoesz pilótájából Sztálin díjas író címmel jelent meg az írás. Ez a videó és az a tanulmány kiegészítik egymást. Hogyha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, mert jó néhány vadászpilóta életrajz kerül majd még fel hamarosan ide a YouTube csatornámra, illetve ha van véleményetek ezzel a különleges életúttal kapcsolatban, akkor írjátok le nyugodtan hozzászólásban. Sziasztok!